Hello, sziasztok, kedves barátaim! Én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Na hát itt vagyunk a Victoria 3 gameplay sorozatunknak a 11. részénél egy hihetetlen fontos választás előtt. Szóval, szóval lássuk, hogy mi lesz ebből. 81 nap van a választásig. A konzervatív párt a vallásiaknak a vezetésével, tehát ez a vallásiaknak a pártja, ők eléggé meg vannak erősödve, 38% elvileg a voksoknak, amit meg fognak kapni. A Nemzeti Farmer Párt az a 32%-át viszi, de hála az égnek elvileg egy 74%-os mínusz módosítóval, tehát az elég sok választópolgárt elbuktak, és hála az égnek a kispolgárság Kossuthnak a vezetésével megerősödtek, és nagyon szeretném, hogyha ők mindenféleképpen a kormányzatba bekerülnének, mert hogyha a farmerek vagy a vallási csoport kerül hatalomra, akkor bizony megint a következő 4 évben nem igazán fogunk tudni a törvényekkel haladni, szóval bízom benne, hogy jók lesznek a választások a mi szemszögünkből. No, mi újság van az építkező szektorban? Mínuszba a kassa, már fél font adósságban vagyunk, és most már a vasbányákat kezdtük el felépíteni, az egy jó hír. Oké, mi újság a horvátokkal? A horvátoknak csökken jóban szépen lassan a függetlenségi vágyuk. Muszáj leszünk vagy lejjebb vinni a függetlenségi vágyukat, vagy nem tudom mit csinálni velük, de nekem kikötőre lenne szükség, amit roppantól nem szeretnének megadni. Dalmátok, horvátok. Azt mondja, hogy nem adja meg. -405. Miért? Azért, mert az övé. Oké. Ami az enyém, értem. És nem vagyok hajlandó osztozkodni benne. Na hát ezen majd még változtatunk, ne aggódjatok. Jó, életszínvonal az országban egész korrekt. Ahhoz képest ahonnan indultunk. És világszinten is amúgy nem állunk rosszul. Azt kell, hogy mondjam. Nagyon jó. A GDP növekedésünk az eléggé kacifántos, de emelkedőben van, hála az égnek. 34 nap a választásokig, bármi event, ami még mondjuk a radikális pártot meg tudnám mozdítani, bízom benne, hogy tényleg bejutok a kormányzatba, mert egyszerűen nem tudok törvénykezni. Tehát nincs elég támogató ereje annak, hogy mondjuk a vallást leválasszam az államtól, hogy szeparáljam. Nincs elég támogatottsága a gyarmati törekvéseknek, se mondjuk ennek lenne, csak az a baj, hogy ez már migrációs vonzást kapna. Jó, mondjuk akár azzal is el lehetne indulni, de először kéne kikötő. Na, Havasalföld, hát ti egyáltalán nem fogtok, ahogy látom, kilázadni a törököktől. Jó, építési szektorban 2 privát építkezés megy, és mind a kettő a cégek csinálják. Nagyon jó, legyen csak profitáló a cég, az erdélyi cég, amit megörököltünk annó. És János lett az új elnök Magyarországon. 1852. szeptember 30-án megtörtént az új választás, és a konzervatív párt nyert igazából, a Nemzeti Farmer Párt a második, és a radikálisok lettek a harmadikok. Viszont lecserélődött. Hogy hívnak téged? Milyen János? Skitovski. Legyen ő. Skitovski János. Ő az új elnök Magyarországon, aki egy egy teokrata. Mi meglepő.
vallási ö, politikai érdekcsoportból kikerülve. Ő ráadásul egy egész jó commander elvileg, szeretik az emberek, és amúgy igen, tehát ért a hadseregnek a vezetéséhez is, nem is kicsit. Jó, hát most remélem, hogy rád nem lesz szükség, 66 éves vagy. Aj, na lássuk, mit ajánlsz föl. Azt mondja, hogy kihajíthatnánk a farmereket, és akkor a vallás és a kispolgárság, és mi van, hogyha csak a kispolgárság és nem értelmiségek nem tudnak bejönni. Jó, hát akkor vallás, és akkor így miket fogunk megkapni, miket támogatnak, mit támogatnak. Lássuk, tehát hogyha így lesz, akkor a választható bürokratákra át lehetne állni. A parlamentáris köztársaságot is támogatnák, de ez engem most úgy különösképpen nem izgat. Nekem nagyon jó a prezidentás, és ennyi. És ennyi. És ennyi. Hát én ezt nem hiszem el. Legalább az oktatást hagynátok nekem. Igen, kikerül ebből a politikai, tehát a törvénykezésből kikerülnek ezek a törvényjavaslatok. Elvileg. Igen, mert videót. Akkor jól értelmezem, az az. Aj, nem áll, gyerekek. Most komolyan most itt nézegessük még egymást megint a következő választásokig. Ne szórakozzatok már velem. És mi van, hogyha ez így történik, akkor mit hagytok? Ez biztos, hogy nem. Persze, majd szüntessük meg a rendőrséget, hogy ne. Anti-strike. Nem. Nem érdekel, nem, de egyszer is sehogy se jön ki jól. Annyi, hogy akár tényleg ezt az újfajta gazdasági berendezkedést be tudnánk vezetni, ez az agrárizmus, ami igazából ugye az élelmiszeriparra koncentrál. Oj, nem, sehogy se tudom én ezt úgy összehozni, hogy ez jó legyen. Na tessék, mind a hárman benn vagytok. Minden négyen benn vagytok? Jó, és hogyha azt mondom, hogy adókat lejjebb venném, az 10 legitimitást ad még. Ez 10 legitimitást ad még. Itt ezt lejjebb venném. Ugye így most az értelmiség meg a kispolgárság az kap bónuszt, viszont authority-be meg akkor meg mínuszba lennénk. És a katonaság fenntartását is. Az 10 legitimitás. Na most, hogyha 10 legitimitásunk van még pluszba, akkor őket kihajítani, őket betenni. Esélytelen. Nekem ugye ez lett volna a nagyon jó. Mert jó, és hogyha ti kikerültök, akkor mit lehetne bevezetni? Ellenzékben lennének nagyjából a többiek. Ó, hogy egyelek meg játék. Az a baj, hogy őket még mindig nem szeretném bent tartani. Nem, őket nem tartom bent. Akkor menjünk ezzel, amondó vagyok. Jó, menjünk ezzel, nem tudok mit csinálni. Na lássuk. Mik változtak? Igen, a vallás az most már erős befolyással bír a politikába, a kispolgárság úgy fent, az a poroszoknak javult a kapcsolata velünk.
Oké. Poroszok. Bármi érdekesség. Nagy semmi. Nagy semmi. Hát én ezt nem hiszem el, na, hát ha törvényekbe változott valami olyan, hogy jó legyen, hát természetesen fogják a hatalmukat. Jó, ezt elektívre át lehetne rakni. Azt jelenti, hogy bürokráciát szabadítana föl. Igen, egyszer. De nem tudunk részt venni, ezt visszavehetnénk cenzorra. Elkezdhetnénk leépíteni a köztársaságot, hogyha nagyon szeretnénk. Nők jogai, attól azt a minimálisat is elvehetnénk. Itt viszont meg adnánk hatalmat a kezükbe, de bevezetnénk a kórházi intézményt, tehát elkezdenénk a kórházakkal foglalkozni. Az a baj, hogy azt meg nem szeretném. Iskoláztatás. Ez is adna 10%-ot a katolikus, tehát a vallási politikai csoportosulásnak a kezébe. Áttérés lehetne. Nem alakult jól sajnos. Ez a... Hú, mekkora vita lenne a monarchiából. Vagy vallási. Érdekes lenne egy teokráciát létrehozni. Érdekes lenne. Na hát a kedves János. Én mint János és mint prezident János. Figyelj már. Jó öreg vagy. Ki lenne a következő emberke? Nagyon bízom benne, hogy olyan emberke lenne. Ó, vannak itt nekünk még azért. De figyelj, te... Grand Command. Nem. Na jó, lássuk, hogy vannak-e olyan emberkék, akiket be tudunk hívni ide a... Na lássuk, te mi vagy? Ó. Aha. Egy érdekes köztársasági formát támogat. És a radikálisok élére lehetne őt tenni. Viszont ami nekem nagyon tetszik, hogy nagyon durván támogatja az ateizmus, tehát hogy a mindenféle, tehát a vallást figyelmen kívül hagyja az állam. És akkor a radikális mozgalomnak az élére meg lehetne tenni őt. Csak attól tartok, hogyha most én ezt meglépem. A radikálisok amúgy is jó, csak a népesség 4%-ában elterjedtek, de meddig tudna ez fölmenni? Ennyi, ez a vége jelenleg 55%. De meg ez az a baj, hogy kormányzaton sincsenek. Jó, és akkor mi van, hogyha én ilyen vallási emberkét keresek? Szűrre erre? Van? Nincs. Nincs. Te mi vagy? Te egy piaci liberalista vagy, aki igazából nekem roppantul nem jönne rosszul. Amúgy. De a liberálisoknak lenne, vagy lehetne a vezetője. Be tudunk hívni ilyen embereket igazából, ilyen híres embereket, játékgenerált vagy történelmi személyeket, attól függően, hogy ki kicsoda micsoda, ő is történelmi személy például, vagy ő is, tehát akiknek ilyen zöld hátterük van, azok történelmi személyek. Autokrata, jó, hát ezt hagyjuk, már nem ott tartunk. Orleanszi. Aha, oké. Szabadkereskedelem. Igen, monarchia támogató. Nagyon jó. Radikálisoknak az élére ő. És mondjuk... Ő is tetszik nekem.
kéne mozdulnunk a gazdasági tradicionalista berendezkedésből, mert így nem igazán tud haladni az ország. És akkor liberálisok lennének, megerősítve egy kicsikét. Te ki vagy követte egy modernizáló vagy intervention, protekcionizmus, igen, igen, public school. Aha, az is ott van. Liberális, liberális. Érdekes, érdekes, de mi lenne akkor, hogyha én meghívlak téged? És még nem tudok még egyet meghívni. Igen, és most még nem tudok még egyet meghívni. Jó, oké. Hagyjuk. Menjen tovább az idő. És te veled mit tudok csinálni? És neked most ki a vezetőd? Liberális vezető van. Ó. És akkor így megadom. Ó. Értem. És te mihez értesz? Nagyjából semmihez, nem baj. Úgy én szépen most téged promotállak. Aztán bízom benne, hogy fölketyeg annyira, hogy elkezdhetem majd megváltoztatni. Ezt lehet, hogy már előbb is megcsinálhattam volna. Na, mi történik? Van egy eventünk, a földön bánya incidens történt. És legyen így, kezdjenek el az iparosok megerősödni politikailag. Nagy Sándor Kornél visszavonult. Hát nagyon szépen köszönöm a támogatásodat. Köszönöm azt a 8 év munkádat, amit elnökként végrehajtottál itt a magyar földön, és az új vidéki vezető az Botmer Kálmán lett, aki természetesen ugyanúgy egy hagyománytisztelő ember, tiszteletre méltó, de kérlek szépen haladjunk már a korral. Szóval nem ártana tényleg. No. Lassan az építkezést azt lehet, hogy hanyagolnom kéne, mert még pluszba vagyok, bár mondjuk elvileg vasra is van igény, nem nagyon, de van igény. Na, mit hozunk be? Ha jól emlékszem, úgy ezt most visszarakom, a halacskát. Jó, a halacska az úgy van. Oké. Jó, én most nem támogatom a kész ételeknek a behozatalát, mából viszont hatalmas nagy hiányunk van még mindig, gabonából jók vagyunk. Na, nem ezt akartam. Jó, nézzük meg ezt. Nézzük meg ezt. Szénből igazából rendben vagyunk. Igen, igen. Szerszámgyártásunk az lassan rendben lesz, a vasiparunk az lassan rendben lesz. Élelmiszer. Jó. Cukor, ha jól emlékszem, a cukorra kattantam rá. Igen, jó, tehát most ezt levettem. Kíváncsi vagyok, hogy mi lesz belőle.
Jó, és akkor a fegyverzetből meg ne hozzunk be, hanem kezdjünk el mi gyártani. Na lássuk, hogy mi fog itt történni. Mennyire változnak a dolgok. Hadsereg éléről... Ne. Hoppá! Te egy mágnáns vagy? Téged lehet, hogy el kéne zavarni. Aulik Lajos már 60 éves. Tökeli uram mágnáns. Force. Igen. Jó, hát... Retricon mond. Köszönöm. És természetesen senkit nem adott, aki jó lehetne. Na akkor viszont csinálunk egy olyat, hogy megkeressük a kis polgár, sőt nem is a kis polgárságot, hanem azokat akik még nagyon gyengék, mondjuk téged, de jó öreg ember vagy. Aha, téged nem lehet. Jó, akkor ez nem fog működni, akkor nézzük meg így. Ez se fog működni, pedig bíztam benne, hogy lehetne kinevezni őt is tábornoknak, növelve a politikai erejét a kispolgárságnak mondjuk. Jó, akkor az nem működik. És mi van? Hol vagy kispolgárság? Nincs agitátorotok, igen. Meg van 2. 44 éves. Akárki vagy, igen. Ja, 4 év múlva tudok újat kinevezni. Jó, és újat tudok fölvenni? Na játék. Hagyod? Nem hagyod. Jó van. Jó, Hindusztánba terjed a technológia, és... a svájciak ketté szakadtak. Egy polgárháború tört ki. A demokratikus köztársaságot szeretnének a vidékiek, a vallásiak és a szakszervezetek, ellenben a mágnások, tehát a földesurak, a kispolgárság és a katonaság ellenében. Hát érdekes lesz, meglátjuk, hogy Svájcban mi fog kialakulni. Hajrá svájciak! Technológiai terjedés van Odudba, így rendben van. Jó, és közben Bajorországban elvileg egy államcsíny, tehát egy állami puccs kezd kialakulóban lenni az értelmiségnek a vezetésével. Na lássuk, ezt láthatjuk mi valahol? Hello, szia kedves néző, örülök, hogy itt vagy a csatornámon, érezd jól magad, és ha nem tetted még meg, akkor kérlek, iratkozz fel a csatornámra, hogy nem maradj le majd a legfrissebb fejleményekről is. Köszönöm szépen. Na lássuk, bajorok. Nem, ezek ja igen, bajorok. Látom nálatok, hogy milyen változások vannak, hogy milyen megmozdulás, vagy ezt az osztrákoknál lehet látni. Ó, nálatok éppen törvénybevezetés van. Van egy szép kis cégük, aki igencsak profitáló az osztrákoknak, és a kormányzatukban osztomítességit szakszervezetek 60%-ban vannak benne. Belőlük lesznek később a szocialisták is, még később a kommunisták majd. Oké, na, hogy állunk pénzileg? 16-ban vagyunk, hogyha nem építkezünk. És most már lassan 1 millió font tartozásunk van, ez már kezd nem szépen kinézni. Most hirtelen pluszba vagyunk, maradjon már így, tudnám értékelni. Jó, horvátok, veletek, csökkenjen a függetlenségi vágy, mert szeretném egy kicsit jobban befolyásolni az országot. Jó. Még mindig senki. Hoppá!
adott nekünk egy kis polgársági emberkét. Nincs nekünk, nem, hajóhadat még mindig nem tudunk létrehozni. Mi már? Nem. Hadsereget tudunk. Sajnos hajókat még mindig nem tudunk. Jó, mindegy, kis polgárságra engem nem érdekel, hogy ő kicsoda micsoda. De őt fölvesszük és toljuk fel maximum szintre, hogy adjon a kis polgárságnak még hatalmat a kezébe. Jó, Armed Force, oké. Armed Force, oké. Jaj, te. Görgely uram, de jó szolgálatot tettél tényleg. Oké. És akkor ezzel is neveljük a politikai erejét az értelmiségnek és a kis polgárságnak. Jó. Jó, hát tehenészetet és ilyesmiket építgetünk éppen. Jó, a hadseregnek az ellátmánya az beállt. Oké. Nek örülök. Nézzük meg az egészet. Fából még mindig hiány van. De kezdjük normalizálni az országot. Azt mondja, hogy sikerült kimutatnod. Fából pluszba vagyunk? Miért vagyunk pluszba fából? Nem bánom mondjuk. Azért, mert a horvátok belehúztak egy kicsit a fakitermelésbe. Akkor az azt jelenti... Nem, még csökken, jó van. Akkor nincs úgy különösebb gond. Na, Nagy-Britannia egy szorú békét kötött. És Oroszországból az orosz vállalati állam, ez orosz-amerikai company, ott terjed az egyik technológia. Na, kapcsolatokat javítjuk a spanyolokkal, a horvátokkal, azzal muszáj, az amcsikkal miért ne, és két Szicíliával, tehát lényegében az olasz területtel, hogy lehetőleg ne szóljanak bele majd az én dolgaimba. Jó, hát Havasalföldnek csökkent a befolyása saját maga fölött. Most már papetek. És elég durván azt a mindenségig csökken lefele, még a végén majd a törökök teljes mértékben annektálni fogják majd Havasalföldet, és valószínűleg akkor Moldáviát is. Na, hogy áll itt a háború? Ahogy látom, a polgárháborút el fogják bukni az értelmiségiek, szóval megmarad majd a régi rendszer Svájcba. Na. A játéknak egész jó zenéi vannak amúgy. Bár persze, hogy órákon keresztül hallgatjátok, már lehet, hogy nem annyira kellemes. Olyan kis szépen néz ki ez itt a szép kis magyar folt, csak hogy olyan szépen néznek ki, hogyha ez is így hozzá lenne tagozódva. Radikálisok nem növekednek még. Nagyon jó. Törvényt nem tudok. Tényleg, hogy állok a promotálásokkal? Aha. És amúgy meg már jó. Oké, beintegráltam már Erdélyt az országba. Jó, ezt nagy örömmel hallom. Wow! Plusz 4-be vagyok. Úgyhogy építkezek, most már nem. Most már elkezdte az újat. A privát szektor nem építkezik. Na, jó van, jó lesz ez. Ébredezik a gazdaság. Így 53-ra. 1853-ra. Franciák Amerikával kötöttek konkrétan egy katonai szövetséget, még 3 évig érvényes. Wow! Britek?
Igen, velem van kapcsolatuk, és a törökökkel van katonai szövetségük, a spanyolokkal meg egy védelmi paktumuk van. Jó, hát így szépen lassan alakulnak ki itt a Szent Szövetség, az még a mai napig érvényes a poroszok és az oroszok között. Na, alakulnak ki itt a hatalmi blokkok, szépen lassan. Na. A piacunk az mínusz 33 000-ben van balanszba. Mi kéne még? Fú, a fának aztán itt az értéke, aztán itt cikázik ám rendesen. Mi kéne még? Fa, ruha. A kaját ezt rendesen lassan meg fogjuk oldani. Jó, a realizmusnak a technológiája az kikutatva nálunk. És közben mellette pedig mindjárt kész az egyik katonai technológia is. Na, terjed nálunk ez a technológia, ami amúgy nem egyéb butaság. A spanyolok azok most elkezdtek utálni minket. Most miért? Nem tettem ellentek az ég adta egy világon semmit. Vagy csak följebb ment? Menjen is följebb. Viszont technológiailag akkor már production melyik terjed? Mit mondott? Ez nem. Akkor itt van. Keresgéljünk egy kicsikét. Itt van. Hát én rámegyek erre, hogy szóljon. Ha már úgyis terjed nálunk. Hozzák a technológiát a külföldiek, akkor miért is ne? Jó, az életszínvonal stagnál, az nem igazán növekszik, pedig amúgy olyat építünk, ami kell. Viszont az írástudás, az írás-olvasás tudás az nagyon szépen kilőtt, hála az égnek. Szóval ennek nagyon örülök. Nagyon jó, plusz 10%-kal jobb a védelme a hadseregnek. Király. Na, cukorral mi újság? Ó, érdekes teát, másfajta teát, jobb minőségű teát is tudunk eladni a piacon. Na, cukor. Na, hol a cukor? Pluszba vagyunk. Na, király. Jó van, pluszba lettünk, és akkor a dalmátoknál most elkezdtük ott kiépíteni a dolgokat, és akkor utána a halacskákat, majd vasat. Vasat és szerszámgyárat még, miért állítottam be azt így? Azért, mert csukd már le. Ó, látom, hogy már ketten is itt vannak nálam. Sziasztok, üdvözöllek titeket itt a Maja Games csatornán. Remélem rendesen hallani engem, nem zavaró a játék, nem zavaró az én hangom. Írjátok meg nyugodtan. Próbáljuk itt a gazdaságot még jobban fellendíteni, mert a választások sajnos nem úgy zajlottak, ahogy ezt én így akartam, és a katolikus egyház jutott hatalomra, 34, majd 35%-os többséggel, és a kispolgárság jutott még be így a parlamentbe. Szóval hát igen. Igen, az a helyzet, hogy még mindig nem tudunk a törvényekkel így mit kezdeni és hova haladni. Szóval megint totyorgunk egy helybe. Akár itt a vallási iskolákat be lehetne vezetni, de nem akarok hatalmat adni az egyháznak a kezébe még jobban a kelleténél. Na, van 2 eventünk is. A katolikus egyház javítja a kapcsolatot az osztrákokkal. Nem, az értelmiségiek kapjanak 5 évre egy kis pluszt, hogy jobban szeressenek engem, azt úgy megköszönöm. És Kossuth Lajos a kávézóban. Mi történik?
ő meg fog jönni hozzánk, aki egy piaci liberális, a kispolgárságnak a vezetője. Igazából nem rossz. Hát gyere. Gyere. És akkor van egy agitátor. Aha. Akit Grand Leadership. Tehát átvehetné a teljes politikai csoportosulásnak a vezetését. Hát ki most a vezető? Te egy radikális emberke vagy, aki a public school támogatja, és hogyha te lennél ennek a politikai csoportnak a vezetője, hát igazából így se úgy se. Jó, mindegy, te maradjál itt, egyelőre tök jó, hogy jöttél. Lassan szerintem Aulik Lajos vissza fog vonulni itt a katonai szolgálatból. Na, törökök megint bulizni kezdtek arábiai területen, és azt mondja, hogy hűbüressé akarják tenni Ómánt. Itt van Ómán. Érthető? Szeretné a régi török birodalmat visszaállítani a szultán. Hogy járunk pénzileg. Jó. A horvátoknak így csökken még jobban, de jaj, nagyon is csökken. Nagyon is csökken, mert ugye gazdaságilag elkezdem befolyásolni őket, ugye tulajdonjogokat szerzek folyamatosan az országon belül. Na, a törökök és az osztrákok elkezdtek rivalizálni. Svédekkel van az osztrákoknak egy katonai szövetsége. Ha én magamat nézem, amúgy a törökök amúgy egész kedvelnek. A svédekkel védelmi paktumuk van, a britekkel szövetségük van. Csak nekem nincs semmim senkivel. Csak az, hogy függetlenségi támogatás. Védelmi paktumot mondjuk majdnem össze tudnék a britekkel hozni. Az osztrákokkal hát ugyanannyi esélyem van, mint a britekkel. Franciák, nektek amúgy elvileg nektek jó kis erős haderőnek kell lennie, nem 2800, negyedik, harmadik az orosz, hatodikuk csak a britek, spanyolok tizedikek, poroszok hetedikek, svédek gyengék, és akkor én még gyengébb vagyok, törökök, kilencedikek. Valamit lassan össze kéne hoznom, mert hogyha ez így marad, akkor szépen lassan itt a szövetségi rendszerek meg fognak engem folytani. Minél előbb ki kell jutnom a tengerpartra. Lehet, hogy akkor voltam buta, hogy hogy behűbérítettem őket, de miért nem kértem el mondjuk a horvát főtartományi területet, miért nem anektáltam fixen, hogy legyen kikötőm. Na mindegy, akkor így biztonságosan fogjuk átvenni a horvátoknál a hatalmat, relatíve biztonságosan. Jó. Törvények, bármi változás. Ez ég adta egy világon, nem? Jó, következő választások. 56. szeptember 29-én, tehát bő 2 év múlva. Jó. Menjen csak szépen fölfele. Hát nem tudunk most jelenleg nagyon mit csinálni, mint a gazdaságunkat fölfele húzni. Bizony. Nem baj, a horvátokat azokat szépen gazdaságilag elfoglaljuk lényegében. És ezáltal, hogy folyamatosan építkezem náluk, tehát nagyon erősen megy le a szabadságvágyuk, a függetlenségi vágyuk. És akkor hogy van? Hogy vannak a szintek? Mert ugye itt független lehetne. A következő szint az lesz, hogy puppet lesz.
És hol emlékszem, hogy megtaláltam. Valahol megtaláltam, emlékszem rá. Subject típus. Igen, az egy dolog. Itt van. Itt van. Protectorate-ből átmenne Puppetbe, és elvileg akkor Puppetből lehet majd annektálni. Elvileg. Jó, Bulgária az nagyon szépen itt így el van a szerbekkel, egy védelmi paktum, még 3 évig érvényes. Független államként így tök jól el vannak, cárizmus van, tehát ők, hát igen, sejtettem, az oroszokkal nagyon jóban vannak. Hoppá! Indult egy buli, amire én közben nem figyeltem annyira. Úgy néz ki, eszkalálódni fog egy háború, a törökök és Omán között. Ja, hogy az oroszok beszálltak Omán mellé, és így a britek meg beszálltak a törökök mellé. Hát ez egy gyönyörű háború lesz itt. Hát kíváncsi leszek, hogy ebből Oroszország hogy mászik ki, bár mondjuk, ha jól emlékszem, akkor igen, a világ harmadik legerősebb hadseregével rendelkeznek jelenleg az oroszok. Itt a 9. erőben 3000, erőben 6000, viszont a briteknek elvileg szét van tagolódva a hadserege. Beérdekeltek? Nem, akkor viszont csak ebbe fognak beszállni. És hát végül is összességében erősebbek, mint az oroszok, mert most egy szegény Ománt azt nem igazán számolom, mert nem rúg labdába. Hát igen. Jó, oké. Na hát akkor lássuk, hogy ebből is mi lesz. Kíváncsi vagyok. Vagy akár még... Na nem, azt már nem tudom megcsinálni, hogy mondjuk Anatóliába beszállni. Ó, ja, hogy igen, szövetséggel hívták be a briteket. Hát kíváncsi leszek, hogy az oroszok hogy fogják bírni, és akkor mi a cél? Mi a cél itt a háborúba? Miért bulisztok ti? Ja, hogy adják át a törököknek akkor már az orosz-amerikai company-t is, a baltik államokat, az orosz Dobrudját vissza szeretnék kapni, és Karszból is, hogy egyesítsék ott a tartományt. A ruszkiknek sok követelésük nincs, és hát Ománnak Basrát szeretnék megkapni tőlük. Hát ez jó messze van tőled, hogy tartanád egybe? Most itt van Omán. Na jó, mindegy, hát te tudod. Sok szerencsét. Na, nekünk a gazdaságunk szépen szépül. Nagyon jó élelmiszer van. Csökken az életszínvonal. Azt ugyan miért? Legalsó osztálynak hús, gabona, ruházat. Oké. Középosztály, ruházat, bútorok, hús. Hát akkor menjünk rá. Majd. Hát, ruházatra. Ruházat és bútorgyártás. Na. Egy újabb technológiai metódust kutattunk ki az ágyúzások szempontjából. Na és itt elindult a buli. És a ruszkik támadnak, és úgy néz ki, hogy be is törnek. Jó sok ember fog ott maradni sajnos. Na hát 54-ben járunk. Mikor lesznek a következő választások?
56-ba. Még mindig 2 hosszú év odáig. Hát jó van. Mit tudnék csinálni, amit mondjuk a játék is hagyna? Ez Soulfurra, vagyis Kénre szükségem lenne. A Velencei Köztársaságnak baráti egyezményei vannak, semmi olyan igazán nagy dolog. Hát nem, jelenleg nem tudok csinálni, sajnos a belpolitika az nagyon befolyásolja azt, hogy merre tudok mozdulni, meg hát ugye a geopolitika is. Tehát nagyon be vagyok zárva jelenleg, tehát itt a horvátokkal kell minél előbb lebeszélnem azt, hogy igenis haladjunk lefele, és szépen akár beannektálni őket. Mert mindaddig még nincs kikötőm, addig nem igazán tudok merre haladni tovább. Gyarmatosítás. Hollandok, portugálok. Jó, igazából itt még senki nem indult be. Ha minden igaz és jól emlékszem, akkor a 60-as évek után kezdik el elég erőszakosan a nagyhatalmak gyarmatosítani Afrikát. Ebből legalább itt a kongói részből, hogy nem tudom, valahonnan ki kéne szelnünk egy darabot, de hát mindaddig míg a politika nem ezt mutatja, addig ez nem igazán fog működni. Na jó, én leállítom az építkezést, hogy egy kis pénz az úgy jöjjön vissza most már úgy az országba. Jó, hát a ruszkik azok teszik a dolgukat, ahogy az magukhoz mérten illik. Na hát itt azért van egy pár csata. A törökök visszaverik őket, a törökök betámadnak, a ruszkik visszaverik őket, és az oroszok is betámadnak, tehát itt megy az adok-kapok lényegébe. Oké, na jó van. Legközelebb majd folytatjuk, ha minden jól megy, akkor szerdán lesz majd legközelebb stream, szerda délelőtt valamikor, szerintem olyan 10-11 óra magasságában már valószínűleg fogom tudni indítani. Jó, hát remélem, hogy tetszett nektek az, amit láttatok, és velem tartotok majd a legközelebbi részekre is. Jó, aki nem tette még meg, az legyen kedves, iratkozzon fel a csatornámra, nem maradjon le a sorozatról. Jó, ha minden jól megy, akkor szerdán, ahogy említettem. Legyetek jók, és tudjátok, Maja Games, mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na, sziasztok!